Szeretettel üdvözöllek a Bond-Bolond csatornán. Csenddel és figyelemmel kövesd végig a videót, kellemes szórakozást kívánok. Korhatár nélkül megtekinthető. Sziasztok! Sziasztok! Eljöttem Miskolcra a Trixie-hez a barátnőmhöz, és nagyon szép dolgokat mutatott itt nekem. Nagyon sok képet csináltunk, meg videó felvételt. Elmentünk a Diósgyőri várhoz, és elhozott engem Lilafüredre. Ahol ugye megtalálható a gyönyörű szép palotaszálló mellett, hát ilyen kis kertszerűség, nem is tudom, hogy fogalmazzak, de nagyon gyönyörű, nagyon szép rendezett, ugye mellett meg nagyon sok ízesés található, és ugye az emberek csak egyet ismernek, nagyon ott a palotaszálló körül, de emellett nagyon sok rejteke van ennek a szép városrésznek, tehát érdemes ide ellátogatni mindenkinek, és az elejétől a végéig végignézni, mert nagyon sok sziklás dolog van itt, meg ugye a víz, a csobogás, a madárcsi csergés, meg mind maga a táj is. Emellett, még Johnny nem tud róla, de még majd valahova elviszem, ami neki meglepetés, és ugye így nektek is ez a videó végébe lesz benne. Szóval élvezzétek a videót, és ajánlom nektek ezt a környéket. Hát kíváncsian várom, hogy mi az, mert tényleg fogalmam sincs, mire gondolsz, de úgyhogy akinek tetszik, nyomjon a lájkot, iratkozzatok fel, és akkor találkozunk a videóba is, tartsatok velünk!
Most megyünk a vízeséshez. Amúgy baromi kíváncsi vagyok rá, mert imádom a vízesést. Úgyhogy... van Trixi. Hello. És hányszor látod ezt a vízesést? Ezt itt most. Most komolyan. Életemben soha. Tényleg? Soha. Nem is tudtam, hogy ez itt van. De akkor most megnézzük. Hát... izgi. Na, aki tüzelni akar, itt van fág. Megyünk lopni. Tényleg soha nem láttam még ilyen vízesést. Remélem, hogy nektek tetszeni fog, mert nagyon szép. Már innen látom. Jaj. És hol megyünk le? Nem le. Szebből kellett volna megnézni, de nem lehet, mert el van kerítve. Akkor hol nézzük meg? Hát itt jó oldalasok. Ne. De szép. Mindjárt látni fogjátok. És ott oldalról meg lehet nézni. Óvatosan. Baszott nehéz az állvány. Az életveszély. Az életünk. Halljátok, milyen hangos? Csop-csop-csop. De mindjárt megmutatom. És akkor most figyeljétek. Ugye milyen szép? Nem elejjem. Ezt nézzétek, milyen szép. Ilyen köveket bírom. Cikla amúgy. Szóval több busz megálló. Thank you.
nézzétek, milyen szép. Ebben fürödnék. Jacuzzi? Nem buborékol. Evőpult. Elég nehéz. Megszérültem. Amúgy, ha most azt hiszitek, hogy selfie volt, akkor egy baszott nagy állványt találtok, ami rohadt nehéz. És ha most látnátok, akkor rögnétek. Nem bírom ki rögés nélkül. Fotoznál. Jó, mit? Ja? Hogy tudod, mit engem videózna? Ezt mondjuk bevágom. De egy oldalra sem videóz. De akkor nem látszik az egész. Akkor így, na. Így látszok? Na, úgyhogy most egy kibaszott nagy, de mondom, hogy videó. Úgyhogy egy kibaszott nagy állványt tartok, ugye a kameramnak az állványát, úgyhogy ez nem selfie bot. Paraszféle módszer. Ha belepült volna a kamera, vicces lett volna. Na, úgyhogy gyertek el ide ti is. Nagyon szép hely. Szép nagyon. Főleg veled. Na. Most jövünk el. És most megyünk a... palotaszállóhoz, meg a nagy vízeséshez. In the eastern part of Big Mountains, in 300 meters. De Kriszti fordított, de én is fordítok. Még mentünk olyan 5 kilométert, és most jöttünk el ide. Látjátok, milyen szép? Amúgy nagyon gyönyörű. Eddig nekem nagyon tetszik a kirándulás. Remélem, hogy ti is élvezitek. Hogyha igen, akkor hajrá. De nagyon szép. Itt van Trixi is. Úgyhogy pont arra beszéltem, hogy nagyon élvezem a kirándulást, és örülök, hogy elvesztem ide. Te jó, akkor máskor is. Úgyhogy akinek van párja, az hozzá el szívesen, és nagyon romantikus hely. Nekem nagyon tetszik. Hát Trixi látott elvileg valami kis egérkét, ezt próbálom én piszkálni, csak remélem nem ugrik a pofámba. Gyere ki nyugodtan. Na, gyere, haza viszünk. Hát lássanak a nézők is. Na mindegy, hát majd kijön. Itt a bizonyos vízesés, amiről beszéltünk. Csak nem nagyon van hangom, mert elég nagy a zaj. De egyébként gyönyörű a táj, meg ugye nyilván Trixit a legszebb, mindenhol. De ott a... és mi az? Ott a vízesés. Látok, én ezt is látom. De amúgy nagyon szép, úgyhogy tényleg, aki el tud jönni, én ajánlom neki, hogy jöjjön, mert nagyon szép. Úgyhogy most megyünk a Zavasra, ugye? Igen. Zavas. Úgyhogy azt is látni fogjátok, úgyhogy tartsatok velünk, remélem eddig tetszettek, amiket láttatok, úgyhogy tartunk az avassa, aztán ennyi. Ja. Na, megmutatom nektek a vízesést. Úgyhogy... essen a víz! Helyett! Fürdjé, le! Hihi, sziasztok! Na, melyik fejebb ugrálj? Au! Sziasztok! Sziasztok! Itt vagyunk a Zavason, Trixi elhozott ide engem, és nem sokára menjünk ide az Avas kilátóhoz, nem tudom, hogy mennyire látjátok, és oda fogunk elmenni, de Trixi bővebben el tudja mondani.
Hát igazából, ahol most vagyunk, itt nagyon jól lehet kutyát sétáltatni, alapból sétálni, futni, kocogni, hát amit szeretnél, van játszótér, focipálya, kosárpálya, hát meg úgy nagyon jó itt ugye szerelmeddel, családoddal sétálgatni, ugye ott a kilátó, ott meg ugye az egész várost belátod, emellett még egy szinttel feljebb van egy kis hangulatos kávézó, ami nemrég nyílt, oda is nagyon érdemes elmenni, emellett nem kell vissza sétálni a buszhoz, hanem hát jó, igaz, sok lépcsőn, de például le is sétálhatsz a városba, így a hát szerintem központibb részébe, tehát ott van a nagy zsúfoltság, a sétáló utca, meg a villamos, ugye ami végig megy a sétálón, tehát oda még akár le is tud sétálni, mit tudom én, hány száz lépcsőn. Meg van egy templom, és ott mellette van ilyen több száz éves sírkő, de nem is egy, hanem tudom én, 1600-as sírok, csak ugye a kis kopott sírkő van meg. És azt is ugye érdemes megnézni. Elég creepy, de látványosság, úgymond. Tehát ugye ott a kilátó, nem mindent be lehet látni? Igen, az egész várost. Mondjuk egy házat, azt lehet látni? Kettő házat is. Kettőt is? Kettőt. Na, úgyhogy lesz felvétel, lesznek felvétel a képek is, majd be fogom vágni ide a videóba, ott, hogy mit látunk a kilátón, úgyhogy tartsatok velünk. Sziasztok! Na, szóval itt van az avasi kilátó, és most el kell játszani, hogy nem vagyok félős. Szóval úgy néz ki, mint egy űrlényhajó. Elég kurva magas amúgy, mondjuk így nem látszik videóból, de elég magas, nem? De. Ide megyünk, úgyhogy nem soká láthatok róla a felvételt. Jön egy autó. Kurva anyját. Graffiti. Sziasztok! Na, úgyhogy itt vagyunk a zavasi kilátón. A kamera az éppenséggel ott van a halál tüzébe. Ja, úgyhogy most rohadt veszélyesen érzem magam. És folyamatosan azt érzem, hogy mindjárt leszeped. Ki a kamera, az tényleg ott van a legszélen. De látni fogjátok. Bevágom a képet. Úgyhogy tényleg ne csináltak utánam, de gyönyörű a tájt viszont ezt találom. Úgyhogy megérte ide eljönni. Úgyhogy mindjárt feljebb megyünk, arra is látok egy felvételt, és utána iszunk egy jó kávét. Úgyhogy tartsatok mindenkit tovább is velünk. Ha eddig néztetek a videót, akkor köszönjük szépen. Úgyhogy nézzétek a további jeleneteket, nem tudok beszélni. Szerinted van... Nem, hát köszönjük! Szerinted van, aki beletek kell, az csak ezt a részét látja. Sziasztok! Nem kell elköszönni, aki beletekelt annak meg, bassza. Nem tudom, ugorjani, aztán elbeszélgetünk. Ez még bassza meg. Nem. Rálakom a kamerát kicsit. Hú, próbált téli színűen van. Nekem is. De ez még annyira nem magas, csak amit lejjebb látsz az is. Nézd is, sokkal könnyebb. Most én trollkodok, úgyhogy fotózom. Gyerekek, annyira izgulok, hogy azért felmegyünk, és már így tériszonyom van. Gondoljátok, hogy felnézünk, feljebb megyünk az emeletre, a következő emeletre. Nem tudom, már nekem itt tériszonyom van, mindig azt hiszem, hogy ez van az egész, de ez vonjon le, akkor összetörik a kamera. De várom, hogy felmenjünk. Tékszem most csinálni ilyen képeket, majd azokat be fogom vágni a videóba, ilyen panoráma képek, hogy az egész képet belátod. De nagyon gyönyörű a táj, tehát tényleg gyertek el ide, és nézzétek meg. Szerintem, úgyhogy nagyon jól néz ki. És tényleg örülök, hogy ezt le tudtam filmezni. Többi anyag már rajta van a pendrive-on, rámásoltam a Trixie-nek a laptopjára, és azt a pendrive-ra, a kártyamosóra, és akkor majd rátöltem a... feltöltem a gépre, csak még jelenleg ugye nyilván itt vagyunk. Nem tudom, mikor lesz ez feltöltve, de mikor már ezt nézitek, akkor már rég fent van. Úgyhogy jót fogtok röhögni, úgyhogy... Na, ennyi. Nem kell beköszönni.
Sziasztok! Szóval az a lényeg, hogy ha már ezt látjátok, akkor már a YouTube-on nézitek, és fel lesz töltve. Logika! Sziasztok! Yes. Yes. Bum! Na, srácok, most menjünk fel a lépcsőn. Amúgy baszott nagy. Hú, nekem rohadt észonyom van. Hú. Még ennél feljebb? Nem, ez az. Szóval most voltunk kajálni, és voltunk egy ilyen étteremben, én ettem ilyen, közben mehetünk amúgy, ettem ilyen lazac krémes, füstölt sajtos szemlicset. Köszi. Én libamájasat ettem, volt ilyen erdélygyümölcsös csátné rajta, csátné, lekvár, meg mandula darabka. Mi volt? Igen. Jól laktunk. Jól laktunk, amúgy konkrétan tényleg romantikus hely, meg nagyon finom, de ilyen ennyi volt tényleg, de úgyis láttok róla képet, mert készült róla kép. Mint amikor van egy bagett, és tudjátok, s régen felvágjátok, na egy olyan kis szelet kaja volt, de amúgy minőségi, meg tényleg ízletes, meg amúgy ugye az ízek, amivel össze volt rakva, az tényleg nagyon markánsak voltak, és ugye az ízvilága nagyon kijött, tehát például limamájjal, az erdélygyümölcslekvár nagyon jól azonosult és párosult. De csináltam róla egy fényképet a kajáról. Igen. Amíg most voltál, aha. Jó, hát meg akartam örökíteni. Szóval ingyen reklám, és nagyon finom volt a kaja, úgyhogy nagyon romantikus hely, és a legjobb az, hogy ezt a kilátást, csak nyilván a másik oldalról, úgy láthattuk, hogy az ablak mellett volt, és közben mi tudtunk ajánlani. Szóval, hogyha erre jártok, akkor hozzátok el a páratokat, gyertek el, és zabáljátok telet magatokat. Jó, egyébként nem laktok jól, de egyébként nagyon kellemes hely. Meg én itt, és hát mind a ketten ittunk egy ilyen fehér csokit. Hát olyan, mintha ilyen leves lenne, én kanállal lehet tenni, meg annak nyilván hozzá kekszet. Ilyen kávészerű, de egyébként nagyon finom. Most pedig menjünk tovább kajálni, mert nem laktunk jól, de a hely az nagyon jó volt. Úgyhogy most menjünk enni. Pizzát? Pizzát. Pizzát. Aztán meg menjünk haza, és szombaton pedig Debrecen.
Már még maradunk egy napot, mert nagyon szép a hely. Na, itt próbáljátok óvatosan menni, mert nagyon magas, és mutatom nektek. Itt végigjöttünk a köveken. Próbáljátok oldalasan menni, és fogjátok egymás kezét, és fussatok össze-vissza, és oldalbáljátok a segítséget. Nem, hogy viccen kívül, szóval itt vigyázzatok. Meg itt vannak ilyen zombik, meg itt a mészt. Ott meg a cementeri. Tehát ezek olyan régi sírok, amik már 200-300 évesek. Tehát például itt van egy, ahol már, oké, hogy 97-ben halt meg az ember, de nem 1997-ben, amikor én születtem, hanem 1897-ben már meghalt, és élt 69 évet. Tehát ezek már olyan szinten régi sírok, és ezt direkt meghagyják, és ugye el van mahásodva, de tényleg még ez a régi temetési stílus, amit ugye rávéstek, hogy hogy halt meg, meg ilyenek, az még úgy látszik rajtuk. Van mögöttünk egy csávó. Kossuth Lajos. Megyünk hazafele Debrecenbe. Filmnézés a buszon. Can't touch this. Can't touch this. Segítsek! Hát itt kéne egy kicsit feljebb lökön. Ó, de hideg! Kapaszkodj! Ne, Paci! Fel fogok fázni! Mi van? Mit csinálsz? Hú, bazd meg! Nagyon hideg! Kösz! Na! Csinálj képet! Hol van az előző? Szia, Johnny! De ez így nem jó. Szia, Johnny! Szeretlek! Dán! Hát jöttök össze tájt, hogy mögöttem most menősen beleszek, és utcáron fogok szaladgálni az utcákon, és itt fogok lakni. Itt a követnél is felmászok, és elbújok. Sőt, még a kocsi is elhűl az ősemberbe. Jó. Mondod, hogy ősember, azt így az egy kocsi. Így nem hiteles. Ó, zöld háttér volt, na most mindegy. Nézd, itt ez a kis kő. Nagyon csinos kis kő, akkora, mint a fejed. Jó, de ezzel nem kell rúgdosni. Mi van, kő? Miért rúgdosod a fejem? Ide. Hát ide. Ja, hogy ez videó? Nem.
Azt hittem képet is csinál. Köszönöm. Nem. Szóval eddig nagyon tetszik minden, és nagyon szép, főleg ez a csónakázó. Amúgy nem tudom, én az ilyen vízesés, patakot, meg az ilyen tavakat nagyon szeretem, és eddig nagyon tetszik minden. És neked erről a csónakázóra mi a véleményed? Nekem tetszik, de amúgy ez a hámorító, úgy hívják. Megám. Hámorító, igen. Ez milyen mély? Nagyon mély. Sajnos tovább nem mertünk. És becsípődött veszünk a szoldra. Hú, baszd meg, nem áll. Fáj? Fáj? Nem, jól esik. Ki van írva, hogy nem lehet tovább menni, mert baleset veszélyes, mert becsípődött a gyerekomban. Amúgy tényleg baleset veszélyes, mert becsípődött. És kurva szar. Hú, fáj akkor? És hogyha ki van írva, nem. Hogy baleset veszélyes. Nem fáj neki! Ne erőltessük. Mindegy. Sziasztok! Most jöttünk ki a hámorítóból, jót úsztunk. Igen. Utána megszedettük a hajunkat. Meg újra felöltöztünk, meg nem fagytunk meg. Igen, jó, nem vagyunk vizesek, de amár megszerettünk, mert hideg van. Én meg is Most jövök. Sokat is sikert. Szóval így fogtam. Így. Helye. Igen. De nem kezére esni direkt. Akkor. Be nem áld a fejed, mert piszkos lesz a nadrág. Csak ezt hozzáfűzném, amúgy ez sokkal gyorsabb, mint ami a videómban tűnik. Mert ott amúgy nagyon lassúnak tűnik, de amúgy extrém gyors, hát nézzétek már. Brutál gyors. És amúgy sokkal gyorsabb, mint a videóban, ami tűnik. De egyébként kurva jó, csak leszállsz róla, mint a belenél baszva. Szerinted? Hát nem tudom, de amúgy nagyon gyors volt, de amit a videóban hallottok, úgy igazából az egész videó alatt az a búgás, csobogás, az nem a kamera minősége, hanem itt mindenhol víz van, vízesés és ilyenek. Igen, amúgy itt van egy ilyen vízesés, ezt mindjárt megnézzük, úgyhogy ezt is látni fogjátok, szóval nem maradtok le semmiről. Vagy de. Itt
itt a bizonyos vízesés, amiről beszéltünk, csak nem nagyon van hangom, mert elég nagy a zaj, de egyébként gyönyörű a táj, meg ugye nyilván Trixie a legszebb, mindenhol, de ott a... És mi az? Ott a vízesés.
touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Touch this. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Can't touch this. Break it down. Stop. Hammer time. Can't touch this. Can't touch this. You can't touch this. Break it down. Sziasztok! Most jöttünk ki a Hámori tóból, jót úsztunk. Igen.
utána megszedettük a hajunkat. Meg újra felöltöztünk, meg nem fagytunk meg. Igen, jó, hogy amíg vizesek, de hamar megszerettünk, mert hideg van. Meg is hétel.